Köszöntöm a Nagyvizit nézőit. Az emberi élet különböző szakaszában, illetve szinte minden szakaszában szükségünk van orvosi segítségre, már a legelején is. Mai vendégem dr. Somogyvári Zsolt, a Péter Czerny Alapítvány koraszülött mentőszolgálatának szakmai vezetője. Szervusz, köszöntelek! Szervusz! Tulajdonképpen röviden, aztán persze részletezzük is ezt az egész munkát, amit ti végeztek. Miről van szó? Mit csinál ez a szolgálat? Sajnos Magyarországon nem minden kisbaba ott születik, és akkor születik, és úgy születik, ahogy neki kéne, tehát nem időre, hanem idő előtt születik, nem olyan kórházban esetleg, ahol intenzív osztály van, ezért oda kell vinni, és nem úgy, mert esetleg nincsen felkészülve, de ez a legritkább eset a kórházaknál, hogy nincsenek felkészülve. Ez csak az 500-600 grammos koraszülötteknél jelent egy nagyon nagy kihívást, hogy az első életpercekben mi történik velük. Tehát nekünk az a dolgunk, mint koraszülött mentőszolgálatnak, hogy amilyen gyorsan lehet odaérjünk, ott segítsünk a babának stabil állapotba kerülni, és utána úgy szállítsuk el, hogy észre se vegye, hogy mára nem az anyaméhben van, hanem az anyaméhet pótló, úgy hívják, hogy neonatológiai rohamkocsi, tehát koraszülött ellátó, guruló intenzív osztály, ez a feladatunk, és utána a valódi intenzív osztályon átadjuk a babát. De ez a helyszíni stabilizálás, ez azt is jelenti, hogy mi ott mindent megcsinálunk, amit egyébként az intenzíven meg tudnak csinálni, tehát lélegeztetőgépre rakjuk a babát, hogyha kell, bekötjük az infúziót neki, és fájdalmat csillapítunk, ami egyre fontosabb ebben a korosztályban. Visszatérünk még a részletekre. Tulajdonképpen, hogy miért jött létre az alapítvány, ezzel a kis bevezetővel már meg is magyaráztad, hogy erre nagy szükség van, de mikor? És tényleg hogyan alakult ki? Az 1980-as években már léteztek ezek az emlegetett intenzív központok, volt Magyarországon 16, akkoriban a 80-as évek végén 16 ilyen központ volt, de nem volt összeköttetés a szülőszoba és a központok között, hiszen csak a normál felnőtt mentő állt rendelkezésre, és gyakorlatilag azok a kisbabák, akik nem ott születtek, ahol ideális lett volna, egy ilyen felnőtt mentőautóban minden felszerelés és szakértelem nélkül kellett szállítani, ezeknek a babáknak a halálozása kétszer akkora volt, mint hogyha ott születtek volna, ahol az intenzív osztály van. A koraszülött mentőszolgálatokra tehát azért volt szükség, hogy ezt a hidat a szülőszoba és az intenzív osztály között fölépítse. Előfordul az is, hogy mondjuk valaki otthon szül, mert már nem tud bejutni a kórházba, és onnan kell nektek elszállítani a picit? Természetesen ilyen feladataink is vannak. A 80-as években a szülések 97-98%-a mindig kórházban történt. Gyakorlatilag balesetszerű volt az, ha nem ért be időbe a kórházba, vagy esetleg az utcán, vagy valamelyik rendelőintézetbe született meg a baba a várt időnél egy kicsit hamarabb. Ma már egy kicsit bonyolultabb a helyzet, mert nagyon gyakran már tervezett otthonszülés zajlik, ugye erről sokszor hallunk a médiában, és ezek a tervezett otthonszülések, ezek nagyon jók a szülőknek, nagyon jó az egész szituációnak, csak ha véletlen a baba bajba kerül, akkor nincs ott a segítség. És tudjuk nagyon nagy amerikai statisztikákból, hogy minden 10. gyereknek a megszületés utáni átmenetben, amikor adaptálódik, hozzászokik a külvilági, így mondom, élet, tehát a méhen belüli életből átjön a világba, akkor ott ez az adaptáció, ez az alkalmazkodás, ez esetleg károsodik, vagy nem úgy megy, és lehet, hogy csak meg kell paskolni a talpát kétszer, vagy lehet, hogy egy kis ballonnal egyszer vagy kétszer rá kell fújni az első 30 másodpercben a gyerekre, és utána az égvilágon semmi baja lesz. De hogyha ez a paskolás, szakszerű paskolás, vagy ez a bizonyos ráfújás elmarad, akkor ez már egy ördögi körrel rontja az állapotot, és nem lesz jó az adaptáció, és súlyos betegségek alakulnak ki. Tehát ezért nagyon fontos, hogy a szülés helyszínén, és akkor így fogalmazok, bárhol van, legyen megfelelő eszköz és személyzet, aki tudja, hogy 30 másodpercen belül mit kell tenni. Tehát tulajdonképpen akkor, melyik évben te elhatároztad, hogy ezt meg kéne valósítani, és akkor hogyan valósult meg? Mint mindennek, ennek is van egy historikus része, mert én már az 1980-as évek legelején, akkor még a 2-es gyerekklinikán dolgoztam az intenzíven, és én fiatal koromban nagyon szerettem az oxiológiát, a mentést, 6 éves koromban jártam is mentőtisztként dolgozni, és
a 80-as éveken, 1984-ben tettem már egy kísérletet, hogy szervezzünk egy koraszülött rohamkocsit, és azt üzemeltessük, akkor az havi 10 000 forinton múlt, 300 forintos orvosi fizetést kellett volna egy éjszakára összegyűjteni, de ezt nem sikerült, és hát ugye a 80-as évek elején azért még elég merev volt az egészségügyi rendszer, nem lehetett csak úgymond magánmentőszolgálatot, vagy az országos mentőszolgálaton kívüli mentőt szervezni. De a 88-as fordulatnál, amikor a jogi lehetőségek már non-profit és alapítványi és társasági dolgok szervezését lehetővé tették, akkor indult el igazából a Cserni Mentőszolgálat. És hát a Cserni Alapítvány, mint ilyen, annak a bejegyzése 1988. november 19-én történt, és a mentőszolgálat megszervezése még egy 3-4 évet igényelt, és így jön ki az, hogy miért ünnepeljük most a 20. évfordulóját az autó elindulásának, azért, mert 89. június 22-én vonultunk ki először. Erről az évfordulóról is beszélünk még, mert igen jeles események tartoznak ennek az évfordulónak, vagy ennek az egész évnek, a jubileumi évnek a programjaiba, ha szabad így fogalmaznom. A névadója az alapítványnak, Cserni úr, ő kicsoda, és te hogy találkoztál össze vele? A 80-as évek közepén én átkerültem az egyes női klinikára, ott voltam a koraszülött intenzív osztályon, és nagyon nagy munkát fektettünk abba, hogy támogatókat szerezzünk. Annyira nehéz körülmények között dolgoztunk, nem volt lélegeztetőgép, nem volt inkubátor, gyakorlatilag semmi nem volt, magunk javítottuk a vérgázanalizátort, szóval ilyen sztoris dolgok, ugye kokomlista volt akkor még, nem lehetett nyugati termékeket korlátlanul behozni, és a koraszülött intenzív ellátáshoz ezek kellettek volna. És egy teljesen véletlenül egy barátom ismertetett össze Cserni Péter úrral, aki egy osztrák állampolgár, és itt voltak különböző érdekeltségei, zár ügyben utazott egyébként, tehát üzletemberként ilyen ajtózárakat forgalmazott, és a Cserni úr eljött az egyes női klinikára, és megmutattam neki az intenzív osztályt, hát egy kicsit érzékenyíteni arra, hogy mik a problémáink. És Cserni úr egy nagyon érző ember, rettenetesen meghatódott, teljesen meg volt indulva, és azt mondta, hogy de hát hogy tudnék én segíteni, mert akarok. És akkor előálltam a farbával, hogy hát Cserni úr, igazából nekünk egy autó kéne, azt majd mi felszereljük mentőautóvá, és majd megszervezzük, hogy legyen rá személyzet, de hát nem lehet annyi pénzt gyűjteni, hogy egy kis buszt vegyünk. És akkor az első mentőautó, az Cserni úr ajándéka volt, egy Mitsubishi típusú kis busz, és avval indultunk el. Most jelenleg hány mentőautótok van? Most büszkén mondom, hogy 4 nap múlva indul el a stáb Németországba a második hiper-szuper felszerelt Mercedesért, de összességében ebben 7 mentőautóra emelkedik az autóparkunk. Ugye ez látszólag soknak tűnik, de hát tudni kell, hogy mentőautó az 10 évig tud futni, kiemelt jelzést csak 10 éves életkorú autóig adnak. Most 2-t le kell majd szerelnünk januárban, tehát marad 5, és 3 egyfolytában dolgozik, tehát 2 tartalék van, hogyha 5-öt. Tehát ez most virtuálisan sok a 7, de gyakorlatilag 3 és 2 vagy 3 tartalék ez szokott lenni. Ebből a leendő 7 autóból pedig egy állami tulajdon, azt használatra kaptuk, és a többit mind a Cserni Alapítvány vette. Ezzel az autógépkocsi parkkal milyen területet láttok el? Tehát ez a szolgálat csak Budapest és környéke, vagy esetleg messzebbi területekről is? Ezért hangsúlyoztam olyan nagyon a 3 működő autót, mert gyakorlatilag mi, hogyha egy körzővel húznánk egy kört Budapest körül, akkor a körzőt az 120-140 kilométeres távra kéne beállítani, és úgy meghúzni a kört, gyakorlatilag Siófok és Mezőkövesd, Eger és Dunaújváros, Balassagyarmat és Kecskemét, Cegléd, Jászberény és Esztergom, azok a legtávolabbi pontok, amilyen körön belül
megyünk, és bizony nagyon fontos, hogy 2 éjjel-nappali autó legyen, ezt a 20 év tapasztalatából már tudjuk, még ha nincs is a pénzhiány miatt a második autón orvos, de telefonon tud a nagyon képzett nővérnek segíteni, tehát 2 autó mindenképp kell éjjel-nappal, mert az eset, torlódások vagy halmozott hívások esélye azért az megvan, és ha egyszerre kell Egerben és Dunaújvárosban éleszteni, akkor ezt egy autóval nem lehet megtenni. Átlagban mennyi hívás, vagy mennyi ilyen kiszállás van egy nap? Vagy egy hónapban? Az elmúlt 4-5 éves periódusban ez az átlag, ez 8 napi kivonulást jelent. Ennek körülbelül a fele az sürgősségi hívás, és körülbelül a fele az pedig vizsgálatokra, vagy a kevésbé intenzív osztályra, tehát a kevésbé intenzív ellátást nyújtó kórházba visszaszállítást jelenti, amikor a baba már nem igényel gépi lélegeztetést, úgy szoktuk mondani viccesen, hogy hizlalni kell, de még haza nem mehet, és akkor a súlygyarapodás érdekébe visszahelyezik. Tehát ilyen módon fele-fele. Lehet, hogy azt a kérdést folytottam belét, hogy mi volt a csúcs, mert ezt büszkén biztos, mondjuk. hogy megkérdeztem volna, így van. 21 feladatot teljesítettünk egyszer egy nap alatt, ez pontosan 26 órányi idő alatt, hogy korrekt legyek a percekkel. Ebből 12 volt sürgősségi hívás, és 9 ilyen tervezett, akkor a szabadnapos orvosokat, nővéreket behívva végül is 4 autó ment egyszerre. A 4 autó ez alatt az 26 órás periódusban 2056 kilométert ment. 2-szer voltunk Egerbe és 2-szer Dunaújvárosban a Sors fintora kapcsán. Közben volt egy mezőköves, hát az egy nagyon nagy kihívás volt. Egyébként ott már a 21. gyerek úgy jutott vissza Balassagyarmatra éjszaka, hogy átültem orvosból, mert az nem volt beteg, átültem orvosból gépkocsi vezetővé, és magam szállítottam le a gyereket, hogy befejezzük a feladatokat.